A földközi tenger mélye még számos fel nem tárt roncsot rejt, de a már ismert roncsok is ki vannak téve a fosztogatóknak. A roncs a római kor ereklyéjét rejti, többek között 1500 darab kétfülű önforrát, agyakorsókat és egyéb kincseket. A roncsot felfedezték a szuvenírvadászok, és gyors ütemben pusztítani kezdték. Az európai és amerikai, illegális műkincspiacon igencsak népszerűek az antik tárgyak. Görögországban külön rendőrségi egység próbálja megfékezni a csempészeket, akiket a görög vizekben található 12 000 roncs vonz az országba. Némely lelet az időszámítás előtti 5. évszázadból igencsak kecsegtető zsákmány. Pénzbüntetést kaptak búvárok egy francia bíróság döntése nyomán, amfórák rablásáért. Az 1500 eurós büntetést a tucatnyi amfóra és 20 egyéb tárgyelővitele miatt szabták ki rájuk. Az első büntetést 2000 júliusában vetette ki az Európai Bíróság Görögországra, mert a görög kormány többszöri felszólítás után sem zárt be egy krétai hulladéklerakót. A büntetés napi 20 000 euró volt, amit a szennyező lerakó felszámolásáig minden nap meg kellett fizetni. Miután a bizottsághoz nagyszámú panasz, parlamenti kérdés és petíció érkezett, melyek több görögországi, illegális vagy ellenőrizetlen szeméttelep működéséről számoltak be, a bizottság vizsgálatot indított, mely 2002 végéig 1399 illegális szemétlerakó telep működését tárta fel. A régészek számára a hátrahagyott hulladék felbecsülhetetlen értéket jelenthet. Kiderülhet, miben különbözött az ókori szemét a moderntől, és mit árul el a szemét letűnt korok társadalmáról és kultúrájáról.